Na hello, sziasztok! Én Patrik vagyok. Ebben a videóban megmutatom nektek a National Gaming Roleplay szervert. Ez egy rohadt jó szerver, tehát 4 napja nyílt, és ahhoz képest, hogy 4 napja nyílt, most igen, reggel van még nagyon, tehát 10 óra 52 perc, azunk fönn 13-an, de tegnap voltunk 23-an. És ma, ha 25 player meg lesz, akkor lesz a gyárvíz event, ami ismét fel fog kerülni YouTube-ra. Tehát, igen. És akkor itt van a szerelőzelep jobbra, a híd alatt. Hát nem ott RP-sek leszünk. Itt van a mi kis szerelőzelepünk. Ugye, szép kis mappolás. Igen. Jó, megyünk balra. Most azért balra nem indexelek, mert nitro van a kocsimba, és hát, hogyha balra indexelek, akkor most akkor megmutatom, hát ez történik, hogy elindul. Tehát, hogyha balra indexelek, akkor itt az egyes admin. THX. Na, hát be is szállhozunk az egyes admin. Hát itt jobbra található a reptér. Black David egyes admin. Itt hányas Venom van már? Hát, tehát itt Venom is van, aha. Jó, hát én azt nem tudtam. Ja, a legjobb szerintem. Itt van balra a benzinkód. Ott látom egy kis mappolás. Ja, menjünk ebbe arra. Úgy, hát itt egy rendőrautó. Gondolom ez ilyen... Ó, bassz. Jó, mindegy, van jogosítványom. Szállva ignore. Nem tudom, hogy kell kértelem, de szállét, azt tudom. Nem csukta be a jármű ajtaját. Köszönöm, hát egy kis RP. Na, gyerünk. És RP volt. Hoppá, na, ezt azért így ne. Utolérlek. Piros jó van. Elértük. Na igen, hát átmentek a piroson. Átmentek a piroson, pont a videóval. Na, akkor most menjünk erre. Bemutatom a városházát még, és akkor szerintem a videó az ennyi lesz. Bocsánat.
kicsit, hát még reggel van. Uff. Igen, amúgy ez a videó már fel lett véve kétszer, egyszer nem vette a hangomat, másodszor pedig, hát túl hangos volt a zene a rádióban, most átmentem a piroson. Hát túl hangos volt a zene, és így meg nem hallatszódott a hangom. De most mind a kettőt megelőztem, tehát a Fraps-be beállítottam, hogy vegye a hangom, meg zenét nem is kapcsoltam, tehát így ide bejövünk, és akkor itt vannak a kis parkoló cuccaink. Hát még egy kicsit. Ja. Úgy, és akkor gyerünk. Úgy nem. Ide jövünk. Hát egy kicsit belagoltam, sőt nagyon is. Úristen, milyen belag. Na, hát itt van belül, itt van a városháza, a rendes. Rákattintunk, és akkor itt kiválasztjuk. Nekem már van egy buszsofőr ilyen munka, úgyhogy azt én most nem veszem fel másikat, mert nekem megfelel az a buszsofőr. És akkor, hát én úgy gondolom, hogy gyertek fel erre a szerverre, mert tényleg ez jobb szerver, mint amit előzőleg videóztam, tehát ez tényleg egy rohadt jó szerver. Akartok egy jót RP-zni, tényleg gyertek föl, kedves adminok, playerek, gyertek föl, mert megéri. Én Patrik voltam, sziasztok!